Vlog, téged is lekaplakám. Most videózol? Nem már. Téged nem, csak a gyerek. Mi van? Vicorogjál. Vicorogjál ma apunak. Vicorogjál ma apunak. No. Vicorogjál apunak. Vicorogjál. Vicorogjál. Jó Istenem, de gyönyörű. Miért kigyorgott meg Zoli ekkorán? Szerelme apunak. Mi van? Mikor az java még egy ilyen Maradsz apuval? Itt maradsz apuval? Itt marad? Segítesz apunak? Segítesz? Jaj, mindjárt kivoslak. De gyönyörű vagy nálam. Kivegyelek? Kivegyelek onnan? Igen? Szerintem ne vedd ki, nem mire bebugyolom. Igen. Szerelme apunak. Na, menjetek. Vigyázz.